Sziasztok! Köszöntelek benneteket itt a mi Kiskanyánk YouTube csatornáján. Láthatjátok, hogy milyen szép napfényes idő van odakint, de ennek ellenére nem sokáig van a karácsony, és ilyenkor az emberek nagyon sokat tanakodnak azon, hogy vajon mi is legyen a karácsonyi menü. Én megmondom őszintén, mi a tradicionális ételeket szoktuk követni karácsonykor. Szoktunk készíteni húslevest, amiről már videót láthathatok itt fent a csatornánkon, mint ahogy a töltött káposztáról is. Azt is el szoktuk készíteni, illetve szoktunk még főzni halászlevet és harcsapaprikást is. Most ez utóbbit fogjuk nektek bemutatni, hogy hogyan készítjük el, csak most nem túrócsuszával fogjuk csinálni, mert sok helyen például bementek egy étterembe vagy egy fogadóba, és akkor kértek harcsapaprikást, akkor általában túrócsuszával tárolják fel, hanem kapros juttúrós tésztával. Ugye a juttúrót azt hívják még brinzának is, sokan csak úgy ismerik, vagy lehet, hogy nem is ismerte még sok ember így, hogy brinza, csak úgy, hogy juttúró. Na mindegy, kapora és juttúróval fogjuk ízesíteni a tésztánkat. Nagyon kis kellemes ízvilágot fogunk kapni, és akkor mutatjuk is mindjárt a hozzávalókat, hogy mi kell ez a kis remek ételhez. Most mi 1 kg afrikai harcsafilével fogunk dolgozni, és a fűszereket is úgy válogattuk össze, hogy kellőképp elég legyen, vagy hát is egy nagyon finom ízvilágot kapjunk. Ugye ez is mondható egy tradicionális magyar ételnek, ezért is magyar ételhez finom magyar pálinka. Kedves egészségetekre, köszönjük, hogy ma is minket néztek, és akkor mutatjuk a hozzávalókat, és akkor mutatjuk, hogy készítjük el ezt a finomságot. Miután megismertük a hozzávalókat, neki is láthatunk előkészülni az ételünknek. Ahogy láthattátok, zsiradékgyanánt mi most füstölszalonnát fogunk használni, amit apró kockára felvágunk, és ugye maga a kis tekertő az megy majd a kapros juttúrós tésztára, viszont ami kierel zsírt, azt fel fogjuk használni. Lehet nem az egészet, mert sok zsírt fog kiereszteni, de egy bizonyos mennyiséget kell majd felhasználnunk, ugye a pörkölt alap alá, illetve majd a kaprot felvágjuk, és egy picit megfuttatjuk egy nagyon pici zsíradékon, és úgy öntjük majd a tésztára, de azt is mutatjuk, hogy csináljuk. Ugye akkor meghámozzuk a hagymát, fokhagymát, felszeleteljük, felkarikázzuk paprikát, paradicsomot, és akkor csinálunk egy jó kis pörkölt alapot utána, amire majd a felkockázott harcsafilét rátesszük, és a végén egy tejfölös habarással felhúzzuk. Ugye a harcsának nem kell sok idő, hamar megfő a hal, ezért a pörkölt alapot most addig fogjuk főzni, még majdnem, hogy szétesnek már a zöldségek. Tehát nem úgy, mint például egy sertéspörköltnél, hogy a hússal együtt főjön meg, hanem szépen felül alatt megfőzzük most a zöldségeket, és akkor már amikor majdnem kész van, akkor hozzátesszük az afrikai harcsát. Befűszerezzük, és akkor a tejfölös habarás jön hozzá. Menet közben már oda tettük a vizet forni a tésztának, hogy az is időbe kész legyen. Na de akkor nem beszélek annyit, inkább mutatjuk a folyamatokat.
meg is vagyunk az előkészületekkel, a vízünk is robog már, szóval egy kis olaj és só után beletetjük a tésztánkat, hogy hadd följön, még itt összeállítjuk a halcsapaprikást. Ugye már elmondtam, hogy akkor a szalonnával fogunk dolgozni, lepirítjük a szalonnát, aztán kimerjük a serpenyőből, majd egy kevés zsírt hagyunk benne, jöhet a hagyma, fokhagyma, paprika, paradicsom, összefőzzük, befűszerezzük, és aztán jöhet rá a felkockázott halcsafilé, majd a tejfölös habadás. Akkor lássunk is neki. Na akkor a tészta kész van, szalonna kész van, ugye a zsírból egy keveset lemért, kiszedtünk, mert ugye mondtam, hogy majd egy kicsit megfuttatjuk rajta a feldarabolt kaport, vagy kaprot, ki hogy mondja. Aztán készítjük a lecsós alapot, ugye fedő alatt egy kicsit felöntjük vízzel, és puhára főzzük, ezután beízesítjük, majd jöhet hozzá az afrikai halcsafilé. Addig összeállítjuk a tésztánkat. Kaprot megfuttatjuk egy kicsit a zsíron, utána egy tálba tesszük a tésztát, rájön a jutúró, ez 250 g jutúró, illetve majd a kapor. De mutatunk mindent. Összeállítottuk a tésztánkat, ugye összekevertük a tésztát a jutúróval, meg a kicsi zsíron megfuttatott kaporral. Nagyon finom íze lett, próbáljátok ki, aki még nem evett ilyet. És pörkölt alapunk már szinte kész van, fűszerezzük, tesszük hozzá a halat, aminek nem kell sok főzési idő. Utána tejfölös habadás is, kész is vagyunk, de mutatunk mindent.
elkészült az ételünk. Nagyon finom lett ez a tejfölös farcsapaprikás, kapros jutós tésztával. Kicsit hosszú kimondani, de nagyon finom lett ez az étel, és ugye nem évszakfüggő kaja, csak hát ugye karácsonykor szokás ilyet csinálni, de hát bármelyik évszakban meg lehet ezt csinálni. Ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, illetve egy megosztást és egy lájkot megköszönünk, és kövessetek be minket Facebookon és Instagramon is. Találkozunk legközelebb, addig is vigyázzatok magatokra, minden jót, sziasztok!